www.sportmenü.net. Hírek, események, interjúk mindegy helyen. Sportmenü. A te választásod. www.sportmenü.net. Intillus Nadi, ez a Siófok bajnoki mérkőzésen 10 gólt szereztél, szinte válogatott formában játszottál. Milyen érzésekkel léptél pályára a megült Elek Gyula Arénában? Nagyon jó érzésekkel léptünk pályára, nagyon vártuk már, hogy az új csarnokban játszhassunk, és azt, hogy 10 gólos győzelemmel, 10 gólos győzelemmel tudtuk felavatni, az még csodálatosabb. Hogy ment a játék? Hiszen az első fél 25. percig a Siófok 1-2 góllal ment, aztán mentetek utána, aztán Szikora védésével és Nerdel 2 góljával átfordult a játék. Aztán a második félben átmentetek a vendégcsapaton. Hogy érezted magad a pályán? Élvezted a játékot? Nyilván élvezetes játék volt, az, hogy a második fél időre feljebb voltunk, mint támadásban, mint védekezésben, az meg még jobb volt. A Várda-Skopje mérkőzést hogyan készültek el, hiszen Lipcsén túl vagytok, most már felszabadultan várjátok a találkozót? Nyilván szeretnénk nyitva tartani mind a 2 pontot, nagyon nehéz mérkőzésre számítunk, és az, hogy csak 3 nap felkészülésünk van rá, nem túl sok, így szeretnénk az időt minél jobban kihasználni. www.sportmenü.net. Hírek, események, interjúk mindegy helyen. Sportmenü. A te választásod. www.sportmenü.net.